A ringből következik az első vonat. Föltan zártan, nem emelem ki a fejem. Úgy. Menjen az első két Bence, megy az első két. Előttől és vissza, jó? Gyere ki a sorolba, gyere ki. Előttőként állod Bence. Gyerünk, Bence! Ügyes vagy! Oldalra lépjél ki. Úgy. Gyerünk Bence. Gyerünk Bence. Gyerünk Bence. Testre is. Oldalra ne hátra, oldalra ne hátra. Használd a hátsó kezet is, Bence. Ez az, Bence, gyerünk! Ügyesen! Boldizsár fölött. Várjál, Boldizsár! Ősség, Boldizsár, megy a bal és ellépegetek, ne álljál bele! Látszabban, túl nyitott vagy. Boldizsár, oldalra él, lépjél ki. Ez az, Bence! Igen, megy a bal. Nagyon jó. Figyelj a védekezésre! Igen, ez tetsző. Aztán ott vagy van. Nagyon jó. És ne álljál bele, mozdulják ki. Úgy van, látta. Gyerünk, Bence, ne eresz ki! Igen, és a bal horog rámegy. Ez az! Jobb volt. Igen. Lent a fej, zártabb legyél. Úgy. 10 másodperc. Gyerünk, fogd meg Bence, pörög meg a végén. Pörgess föl, Bence! Pörgess föl, Bence! Nagyon jó. Megy az első két, úgy van. Járjon az első két. Úgy, igen, ez és visszalépek után. Zárd le! Ne essél bele. Zárd le, úgy van, 1 percre, azaz. Zártam, önöké. Zárrám. Nem állok egy helyben. Megy az első percre, úgy van. Első két járjon. Jár az első két. Igen, úgy van. Fogadom át. Most nem hiszem voltokat. Gyerünk! Ne esd bele. Nyomjad. Lent a fej, Bódi. Úgy. Ez az, álljál be! Gyere ki oldalra kilépszik oda. Megy az első két! Úgy. Jár a bal. Több bal. Látom, megy az első két Bence! Legyen balról. Beviszed. Ott van! Engedd el átson! Jó! Úgy van! Megy! Ne várj ki! Jössz Bence, nem vársz annyi! Fölt a két. Emeltem le. Menj rá, Bence! 20 másodperc van Bence, nyomjad! Nagyon jó! Többet Megy az első két! Ne várj annyi! Bal legyen fönt a két. Nagyon jó. 10 másodperc. Most menjél be. Két sorok. Csináld meg. Egyenesek. Ez az, Bence! Nagyon jó. Már megy az első két, már megy a jobb két. Szűken beteszed a bal. Úgy van. Szűken. Gyere ki a sorokba. Úgy. Ne csak úgy Boldizsár, fönt a két. Megy az egyenes. Hátul menjen, hátul. Szűken egyeneseket Bence. Ez hárman. Fönt a két. Jobb bal. Megy a bal. Úgy van, megint. Jobb bal, szuper zárcsor. És visszateszed a kezed az állhoz. Hát is meg úgy. Ütésre, gyerünk. Próbáld balról. Most vágják keresztbe. Azaz, látom bal. Lent legyen a fej. Megy az első. Fordulj ki a Megy az első, gyerünk. Látom. Ütöm a balokat. Elérítő Bence. Látom bal. Lent a fej. Ne akarjál. Úgy. Jó van, Bence. Bence nagyon nyitott, zártabban. Lent a fej, Boldizsár. Ne emeled annyira ki. Gyere ki a sarokból. Gyere ki oldalra. Sarokba. Menj oda sarokba. Levegőz, Boldizsár. Levegőzöl. Forrodom be. Szádom. Úgy. Tedd föl a kezed. 10 másodperc, finish van Bence. Finish van Bence.